Sziasztok, srácok! Üdvözlök mindenkit nagy-nagy szeretettel ismét a Drivenen. A Volkswagen ID-nak a GTX modelljét, és akkor majd a sarokban már látjátok is mögöttem egyébként, ezt jöttünk most megnézni. Miért is fontos nekünk ez az autó? Ugye szeretem ezzel indítani a videókat, hogy ezt azért tisztázzuk, hogy miért vagyunk itt, miért csináljuk ezt. Ez az autó, azt mondják, hogy ez a jövő. Ugye ez egy teljesen elektromos, jelen esetben ugye most a kombi van nálam, meg van ugye ennek még a szedán verziója is, mind a kettőben elérhető a GTX felszereltség, de azért is mondom, hogy ez a jövő, ugyanis azt mondják, hogy ez lesz a Passatnak az utódja, ez lesz hát talán az Arteonnak az utódja, de hát majd mindjárt megmutatom formára, hogy hogy néz ki nekünk az autó, és végigmegyünk a külső karosszérián, hogy mi változott, mi nem, mit raktak rá, mit jelent az, hogy GTX egyáltalán. Aztán pedig majd átbeszéljük, hogy mi változott belül, és a nap kérdése számomra egyébként az az, hogy ugye, hogyha eljutunk odáig, hogy se Passat, se Arteon, akkor ID7 lesz belőle, azon belül meg GTX, mert ugye szeretjük a sportos kiadásokat. Na gyertek, nézzük át! Ami legelőször feltűnik ennél az autónál, az nem más, mint a külső fényezés. Ugye a GTX-nek a sajátossága az az, hogy megkapjuk ezt a piros-fekete kombinációt, ami nagyon dög és nagyon vad tud lenni az utakon, és nagyon jól néz ki nekünk. Azon kívül, hogy sok helyen, de tényleg nagyon sok helyen föl van rajta tüntetve nekünk a GTX felirat, azt leszámítva néhány apróságot szeretnék még kiemelni nektek, ilyen például elől itt ez a hűtőrács, ami igazán sportos külsőt kölcsönöz neki. Nyilván ugye IQ LED Matrix lámpáink vannak elől, illetve hátul is, mind a két oldalon ott van a GTX, hogy el ne felejtsük, mibe ülünk. Végérve tök jó áramvonalas teste van az autónak, ugye hátul is itt vannak az IQ Light LED lámpáink, végér nekünk ott a LED-csík, itt középen is kirakták a GTX-et. Mindenhol is ott van, nem elég feltűnő magának a kasznynek a színe, még emlékeztetni kell mindenkit is, hogy ez egy GTX felszereltség. Hátul a hátsó lökhárítónkat is ilyen sportosra szerették volna megtervezni és meghagyni. Rettentő áramvonalas az egész autó, nagyon jó a gyorsulásunk, nagyon jó a fogyasztásunk, illetve hát ugye hatalmas a hatótávunk, nem csak ennek köszönhetően, hogy a GTX felszereltséggel érkezik nekünk egy nagyobb akkumulátor ugye a padlólemezbe, 86 kWh akkumulátorunk van ebbe a felszereltségbe. Ha belenézünk a motortérbe, olyan úristen, de nagy dolgot nem látunk benne. Nem véletlenül. A teljes autó 340 lóerővel, 250 kW-tal szolgál nekünk, a hátsó tengely hajtja egy 286 lóerős elektromos motor, illetve hát attól lesz a GTX, hogy az X az összkerékhajtást jelöli nekünk jelen esetben, és az első tengelyen is van egy elektromos motorunk, ami 109 lóerővel bír, viszont nagyon fontos, hogy ezt a kettőt te külön nem tudod szabályozni, hanem amikor ő úgy érzi az autó, hogy szükség van az első tengelynek is a bekapcsolására, akkor fogja neked megadni azt a plusz erőt és dinamikát, amire neked szükség van. Ahhoz, hogy te azt a 340 lóerőt kipréseld ebből a vadállatból. A csomagteret szerettem volna még megmutatni nektek. Tetejére kapunk egy ilyen puha, már megszokott kalaptartót, amit viszont két fázisba tudunk visszaengedni, ami egész praktikusnak tűnik. Azot szépen visszahúzza magát, utána pedig van itt nekünk 605 liternyi csomagterünk. Itt alul van még egy plusz rész, amit ugyanúgy tele lehet pakolni, hát ez kivehető. Ez alatt viszont itt még kaptunk a töltőnek, illetve a defektjavítónak helyet oda magunknak. Kombihoz képest nyilván nem a legnagyobb, de ahhoz, hogy beleüljetek 4-en, 5-en és elautókázzatok, arra tökéletesen elég ez a csomagtér, én úgy gondolom. Nyilván a szedánnak egy fokkal kisebb a csomagtere, azzal kell számolnunk. Na, skacok, beszélgessünk, milyen vezetni? Kényelmes a futóművünk, nagyon jól fekszik, nagyon jól veszi a kanyarokat, nyilván föl van szerelve már mindennel, mint például a táblafelismerővel, ami rám is szólt, hogy már gyorsan megyünk, de kicsit lassítunk. Itt Svédországban máshogy működnek a dolgok egy fokkal, mint nálunk otthon. De ott tartottam, hogy kényelmes vezetni, van egy szép kormányunk, ami milyen jó vörös menőcérnával van nekünk varva, tök jól néz ki, nagyon kényelmes a fogása, ujjaimra rááll minden, egy helyen hozzáférek megint csak mindenhez, itt van jobb adat, föl nyilván ugye a váltókarunk előttem, első és legfontosabb fejlesztés, fejlesztett head-up display, ami annyit változtatta, képzeljétek el, hogy mostantól, hogy ugye a legtöbben nyilván Google Maps-et meg Waze-t használunk telefonnal csatlakozva, ugye telefon képernyőt tükrözve,
Android Auto vagy Apple Play kárt kivetítve itt középre erre a 15 szolos tabletre. Amit az autó most már fölismer, és ezeket az alkalmazásokat futtatva rakja ki nekünk a térképet a head-up display-re. Úgy is ki tudja rakni, hogy látod a következő pár száz métert, a körforgalom nagyba, illetve hát nyírja, hogy a következő lehajtó merre, mikor, hogy menj. Ezen felül most már azt is tudja, ugyanúgy, mint ahogy mutattam nektek ugye az ID Buzz-nál is, ez ennek a családnak most már az alapja lesz, úgy fest, hogy az adott irányba itt jelöl egy LED csík, jelez nekünk, hogy jobbra, balra, akadály van előtted, ugyanúgy működnek benne rengeteg funkcióként a LED, mint irányjelző itt belül, ami segít neked tájékozódni, és téged fog irányítani, hogy mit és hogyan csinálj. Na de, vissza a lényegre. Belül, hogyha körülnézünk, akkor mindenhol ez a vörös csík fogad minket, ami bele van varva a kárpitba. Ez próbálja nekünk a sportos kiadást adva, belül is nyilván minden fekete, amit el tudtok képzelni. Benne van az alapvetően a GTX felszereltségben az ülés, fűtés, hűtés, illetve azt még tudod fokozni, hogy 12 különböző féleképpen pozícionálni az ülésedet, amit utána el is tudsz menteni az ülésbe. Az plusz az nincs benne az alap GTX-be, de bele tudjátok kérni, aki ilyen kényelmre vágyik. Ezen felül nyilván ugye a hűtés-fűtésre próbálják meg a sportosságot, illetve a kényelmet és a luxust ötvözni az ID7-ben, vagy hát a GTX-ben. Azt már megbeszéltük, hogy a GTX-el kapcsolatban ugye az X, azaz összkerék hajtásért felel. Ugye ez az egyetlen ID7 felszereltség, amiben összkerék hajtás van. Most kombi vagy szedán, az mindegy, a GTX a lényeg. A sima Pro-ban vagy Pro S-ben pedig úgy működik nekünk a dolog, hogy ott ugye csak a hátsó tengelyt hajtja egy elektromos motor, ugye 286 lóerővel. Ez ugyanígy van most is, tehát most is ebben is jelenleg egy 286 lóerős hátsó elektromos motor van, ami hátsó tengelyt pörgeti, és az első tengelyt kapcsolja rá pluszban, hogyha az autó úgy érzi, hogy szüksége van rá, vagy hogyha egy erősebb gázt adunk, és ezzel érjük el a 340 lóerőt az autóban. Töltéssel kapcsolatban kell azt tudnotok róla, hogy maximum 200 kW-tal lehet tölteni az autót, nyilván amelyik töltőállomás erre megfelel, az nekünk nagyon jó, ugyanis az azt jelenti, hogy 10-80%-ra kevesebb, mint fél óra alatt föl tudjátok húzni, ami azért elég menő, bár tudjuk, hogy ez nálunk nem feltétlen mindig lehetséges, de reménykedjünk benne, hogy egyszer ez is eljön majd nekünk. Ami nagyon fontos még a hajtáslánccal kapcsolatban, hogy maga a padlólemez alatt most egy 86 kWh-s akkumulátor kapott helyet, ami itt van a szedánban, itt van a kombiban, a GTX-ben, viszont ezt megkapta a Pro S is, az ID7 Pro S is, ami azért fontos nekünk, mert azban viszont megmarad a gyengébb hajtás, ezáltal viszont megnőtt a hatótávja, WLTP 709 a szedán, és 690 km-t tud megtenni a kombi. Nyilván ez WLTP adat, bár amikor beültem most ebbe a GTX-be reggel, akkor is azt írta ki, vagy bocsánat, nem GTX-be kezdtük a ma reggelt, hanem még egy sima Pro S-be, ami azt írta ki, ha 693 km a hatótávja, akkor volt 98%-on, tehát amúgy az autó ezt is írja ki, nekünk hasonló értékekkel dolgozik, nyilván a nap folyamán ez azért fogyott, de nagyon jól megtartotta egyébként, körülbelül mentünk 250 kilométert, és nyilván légkondíztunk, hárman ültünk benne, csomag volt hátul, és nagyon jól hozta egyébként ezt a távot. Arról lehet jókat vitatkozni egyébként, hogy mi a jövő, és hogy mit kéne támogatnunk, hogy még nagyobb aksit rakjunk egy autóba, vagy pedig inkább a töltési időt próbáljuk még jobban csökkenteni, vagy olyan hálózatot kiépíteni, amivel azt csökkenteni tudjuk, vagy rendszeresíteni, ne pedig az autónak a súlyát próbáljuk meg egy még nagyobb és még nagyobb akkumulátorral megnövelni. Középpen ugyanígy itt van nekünk ez a 15 szolos tablet, amivel kapcsolatban rengeteg újdonság elérhető megint csak ezzel a modellel, ugyanúgy benne van, kiegészítették IDA-t, vagy IDA-t, ismét ki, hogy szereti mondani, a ChatGPT-vel, amivel sokkal több információhoz juthatunk hozzá, hogyha beszélgetünk vele. Ez magyar nyelven még nem elérhető, angolul tök jól működik egyébként, most azt tapasztaltam ebbe a modellbe, valamint benne van, és hát létrejött egy probléma, amire az elektrifikáció, vagy hát az elektromos autó gyártók, már aki gyárt elektromos autót, az nyilván mindenki, próbál reagálni. Ilyen az, amiről az előbb is beszéltem, ugye, hogy a töltési időt kéne csökkenteni. A gyártók nem feltétlenül úgy gondolkoznak, vagy nem az a cél egyelőre úgy fest, hogy a töltési időt csökkentsük, viszont cserébe elfoglal, vagy felajánl olyan időtöltést, amit
a töltési idő alatt tudsz végrehajtani, akár a családdal itt mögötted, akár barátokkal, bárkivel ülsz ebben az autóba. Ilyen például telepítettek konzolt, amit a telefonoddal tudsz összekötni, és ezen a 15 colos tableten tudtok játszani, akár ketten, így a telefonotokon keresztül. Ugyanúgy benne vannak a wellness applikációk, ami puskázok, mindjárt megnézzük, hogy pontosan hogy is néz ki. Belemegyek a wellnessbe. Ugye háromféle wellness funkció érhető el az autóban. Van a Fresh App, ami kicsit így átmozgat, bekapcsolja az ülésben a masszást, nyilván ugye ugyanígy igazítja azt a 30-féleképpen állítható színkombinációt az autó belsejében, hogy ez passzoljon az adott hangulathoz. Van a Calm Down, ami megnyugtat, hát ez ismerjük, hogy hasznos tud lenni. Én legutóbb, amikor bekapcsoltam, inkább csak idegesebb lettem tőle. De ízlések és pofonok, mint ahogy szoktam mondani, illetve van a Power Break, az pedig csak akkor tudod bekapcsolni, hogyha félreálltál, megálltál. Az pedig tényleg nem szól másról, mint hogy vezetési idődet most már kellően túlnyomtad. Kéne egy kis szünet, félreállsz, akár éjszaka, többiek bemennek, isznak egy kávét, addig itt maradsz, relaxálsz és élvezed a csendet, vagy hát azt a hangot, mert ugye ez hanghatással is jár, fény, hang, ez a kettő párosul, és nyilván gondolom én, hogy úgy vannak összerakva, hogy legyen valami haszna is, én nem feltétlen érzem, bár lehet, hogyha végülném ezt a 10-10, meg ugye 20 perc a power break a 20 perc, azt végülnénk, akkor lehet, hogy utána tényleg másképp hatna rám. Fölöttem látható már egy talán számotokra ismerős napfénytető, ami nem nyitható, nem zárható, illetve nem is teljesen sötétíthető. A következő féléképpen működik, itt van ez az érintő panel, amit hát én szeretek, nem szeretek, néha nem találom meg, és mindig félek, hogy az információt vagy az SOS nyomom meg, illetve látjátok, most is oda kell néznem azért, hogy megtaláljam, úgyhogy elég zavaró tud lenni. Viszont, ahogy az előbb majd vágóképbe úgyis berakom nektek, látjátok, hogy elsötétíti a tetőt. Ha leállítjátok a kocsit, akkor ez azonnal bekapcsol nektek, tehát nem hagyja semmiféleképpen nyitva a napfénytetőt, ami egyébként egy jó funkció. Viszont az, hogy mennyire melegszik át, hát higgyük el, hogy igyekszik, és bízunk benne, hogy próbálkozik a Volkswagen, hogy tényleg megszűri a napfényt, és tényleg nem fogja beengedni a meleget. De tudjuk, hogy erre van ezer egy másfajta megoldás. Amit talán nem mondtam még el nektek, az nem más, mint hogy nyilván ugye ebbe egy elősebb hajtáslánc kerül, nem úgy, mint a Pro S-be, viszont ugyanaz a 85 kWh-s akkumulátor. Így fog nekünk 595 km WLTP hatótávunk lenni a szedánnal, és 584 a kombi verzióval, ami egyébként még így sem rossz, nyilván tudjuk, hogy mit jelent a WLTP távolság egy autó esetében, pláne egy elektromos autó esetében, de afelé haladunk, hogy egyre nőnek a távolságok, és azt kell mondjam, srácok, hogy ez tényleg egy olyan autó, ami beleültetheted a családot, pláne a kombinál, pláne, hogyha nem a GTX-re vágysz, bár megértem azt is egyébként, aki szeretné ezt a sportosabb kiadást magáénak tudni. Ettől függetlenül a Pro S az arany középút egyelőre, amit én mondjuk én választanék, hogyha az ID család, vagy hát az ID 7-nek a konfigurációjai közül kellene kiválasztanom, mivel hogy azzal tudok elmenni a legmesszebbre egy töltéssel, és a telepakolom a családot, nyilván csökkenni fog pláne a nyáron, pláne ha légkondizunk, és nem tudom mennyit szűr ez a napfénytető nekünk. És ott van, hogy számolni kell azzal, hogy milyen messze jutsz el, és valahol még mindig az a legnagyobb félelme az embereknek elektromos autó vásárláskor, hogy meddig fog elmenni, nyilván az egyéb tényezők mellett. Én más miatt már ennél az autónál nem aggódom, sok autónál el tudtam mondani és elmondhatjuk azt az elektromos autókra értve, hogy nem a legjobb, nem a legerősebb, nem olyan futómű van alatta, más a súlyelosztása, furán mozog kanyarokban, ez sajnos nagyon sok elektromos autóra ott van, nyilván mindegyiket arra kell használni, amire tervezték. Ezt viszont nem lehet tagadni, ez egy GTX felszereltség, ezt arra tervezték szedán, egy kombi, hogy az a család belüljön és autózzon. Amire ez tökéletesen alkalmas, mert nagyon kényelmes, nagyon jól kimozogja a kanyarokat, a gátyukat. Egyetlen egy fájó pontja van számomra, az pedig nem más, mint az ára. Fölmehettek, meg lehet nézni, a GTX verziót is lassan majd elérhető lesz, hogy jelenleg mennyibe kerül egy ID 7-es, azon is belül ugye a Pro vagy a Pro S. Mindenféleképpen én úgy gondolom, hogy ha magán személy vásárolja, akkor a tehetősebbik réteghez soroljuk ezt az autót jelenleg az árát tekintve. Aki viszont erre vágyik, Volkswagen rajongó, támogatja az elektromos autókat,
annak mindenféleképpen, és megengedheti magának többek között ezt az autót, annak mindenféleképpen egy nagyon jó vétel lesz, és élvezni fogja a vezetést, mert nagyon kényelmes, ki fogja szolgálni ez az infotainment rendszer. Az egész családot bele fogja tudni ültetni, kényelmesen el fog benne férni, és fogja tudni hozni azt a távolságot, pláne ha otthon naperelemről tölti, vagy elindul Nyugat-Európába, és olyan töltőhálózattal fog találkozni, amivel meg fog tudni, és kényelmesen fogja tudni tölteni, akkor ez egy nagyon jó vétel lesz annak az embernek, vagy annak a családnak, aki erre majd beruház. Azon túl, hogy benne van nekünk ez a vörös varrás, és ez végvezet mindent, az összes ülést, a műszerfalat, ezt leszámítva a középső részünk egyébként sima, rendes ID7-hez képest nem változik. Középen van kettő pohártartónk, nyilván van vezeték nélküli töltőt, USB-C-t hátul, külön tudod szabályozni mind a két oldalnak a klímáját, sőt már tudod háromzónás klímával is kérni. Ezek a luxus funkciók, vagy kényelmi funkciók, inkább nevezném annak, azok mind-mind itt vannak benne és kézre állnak. Szerintem a legfontosabbakat kiemeltem, srácok. Nekem néha fura egyébként ez a head-up display, mert azt képzeljétek el, hogy nem csak az útvonat írja, hanem ugyanúgy néha meghosszabbítja a sávtartónak a részét, illetve kanyarodáskor, amikor hirtelen vagy nagy kanyar van, akkor ilyen útelágazás szerűen jönnek veled szembe nyilak, és az így nagyítódik feléd, és csak úgy repül feléd, majd megpróbálom fölvágóképezni, remélem sikerül, ami kicsit furán tud kinézni, és néha inkább csak rám hozza a frászt, mint hogy segítene a vezetésben, vagy abban, hogy merre kéne menni, de hát ezeket a funkciókat be lehet állítgatni szépen. Én most ennek kivételesen nem álltam neki, de a tulajdonosom majd ennek az autónak biztos rá fogja szállni az idejét, és fel fogja fedezni az összes funkcióját. Minden esetre én köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett, remélem, hogy jól be tudtam mutatni az újdonságokat, na, a tábla felismerő megint rám szólt. De mindenek felett azt remélem, hogy élveztétek, és tetszett, és tetszik az, amit csinálunk mi itt Kolossal, és köszönjük, hogyha támogattok minket, illetve nézitek azt, amit gyártunk nektek, hiszen miattatok csináljuk elsősorban, hogy bemutassuk nektek ezeket az autókat. Nézzetek fel TikTokra, YouTube-ra, Instagramra, a weboldalt is olvasgassátok, jönnek sok jó cikkek, és vigyázzatok magatokra odakint az utakon. Sziasztok, srácok!